nincs. Szevasztok, skacok! Ez az első videónk, Skyhunger Games-ezni fogunk, és itt tart velem. Szuper Barcelona, sziasztok! Hát akkor nézzük. 10 másodperc, 5, 4, 3, 2, 1. Elkezdődött. Fakard. Neked milyen cucc? Vaskard! Az igen. Az igen, kapásból. Kövess engem! Hol vagy? Ezt sem tudom, hogy hol vagy. Ja. A gyereket? Megvedd. Aha, majd megved. Leestem. Nagyon király vagy. Addig nézzél engem. És a nézőkkel. Most nézni fogom. Ja, várj, itt vagyok, Gyebro, itt vagyok. Gyere mögötted, ahol voltál, gyere arra. Már oda elmentek, maradjunk a spawnon. Maradjunk spawnon. De itt meg fogunk halni. De maradjunk, mert látod, nincsen úgy. Itt elkezdődött a hal, gyere! Itt a gyerek, öljed már, itt egy gyerek. Ölögetem, itt vagyok. Elfutott mindenki a spawnra. Át kell... Még ketten vannak! Csatáznak. Gyere! Backi. Verjük Hol vagy? A fakardos, verjük le! Átugrál, jó, hagyjad, nem menjünk utána, meg akkor téged fog kezdeni. Nézzük át gyorsan. Itt a gyerek, itt a gyerek, itt a gyerek. Kettő is! Jaj, nek fakardja van, húzás innen. De mit támadok neki? Jó, meghaltam. Én még nem. Meghaltam. Egy vaskarddal egy gyerek jut. Lelöktem egy gyereket. Én mentem a 2-esbe. Csak azért, hogy menjen az idő is. Tudtam, hogy fel fog hívni és leestem. Vágás. Végre! Na végre! Na itt is volnénk. Ez olyan sokat kellett várni. Ha egy 10 percet nem vártunk, akkor egyet sem. Jó, 5 legyen 5, de amúgy ez nagyon sok volt. Jó, na mindegy. Ez van. Menjünk. 10, 9, 8, 7, 6. Ahogy is már 5, 4, 3, 2, 1. Ne sprintel! Ne! Ennyi a chest. Basszus! Egyre megakar. Jó, gyere, csak egy tálam van. Kövessé, hol vagy? Hol vagy? Nem tudom. Én a spawnom. Gyere, látlak, kövess! Csát. Hol menjünk? Nekem van egy sisakom. Bocs, ez meg. Nekem nem. Elkezdődött a harc. Menjél már, fussa. Ezt a gyereket lökjük le. Ennyi. Itt egy gyerek, várjál, szerintem nem tudja, mit kell csinálni. Topu ninja. Gyere már, meg annyi. Itt vagyok, a spawnon. De ez a gyerek halhatatlan, vagy mi van ezzel? De hallod már? Na végre! Hallod? De úgy kiölte meg? Én. Dehogy. Te. Kövess. Én maradok. Én inkább átnézem még egy ezt. De ott jó, nézzük. Úgyis lesz. Ó, de jó cuccok. Ja. Hányan vagyunk? Kell kard, gyere már spawnra. Kell kard. Akkor gyere, adok sisakot is. Gyere már, itt várlak. Megyek. Benyúltam egy chestbe. Akkor a gyerekek azt nem vették ki. Itt volt. Én... Hol vagy? Itt vagy. Figyelj. Adom a cuccot. Tessék sisak, adok még egyet, és egy kardot is adok. Én meg így felöltözök, és van egy aranykardom, de az nem sokkal megyek vele. Például. Nézzük át szerintem a chesteket, hogy valamit csinálj már. Én itt szeretnék maradni, mert szerintem itt van. Jó, de még ne írjál, hogy ki mer spawn, mert még szerintem sokan vagyunk, és ezért még nincsen értelme. Meg nincsen olyan cuccunk. Jó, még nem írtam ki. De ne is írd ki. Hányan vagyunk? Nem tudom. Megnézzük. Jó, nézzük.
Aha, ott egy chest, ott Ötten egy chest. vagyunk, 18-an haltak meg, az igen. Ó, azt tudni, azt tudni. Igen, és ebből a sorozatból tervezünk elég sokat, szóval azért 30... Hát azért nem kevés, azért nem. 20-nál több rész lesz. Az biztos. Nem, az ölt meg! Jaj, egy vasszettes csezve. De mondom, hallod, én nézem a chesteket, és valaki elkezd gyűjteni. Hallod, az de beszarta! Jó, bocsánat, nem így akartam mondani, de... Még ez nem a legcsúnyább, de hallod azt? Gyerek! Majdnem lestem. Látsz engem? Vagy... És azt szeretném mondani, hogy megtaláltok Facebookon is, Skype-on is. Majd csinálunk külön Skype-ot és Facebookot is. Facebookon az van, de lényeg. De nem, egy oldalt, egy Facebook oldalt. Ja, hát igen, azt csinálunk. De én meg csinálok egy saját Skype-ot is, mert ahogy mondtam, apukám Skype-ban. És hát... nekem is meg fogod adni, mert az egy csapat, szóval nem egy emberünk a csatorna. Hát igen, ővé lesz persze a csatorna Skype, de mert ő rakja fel a videókat, ő vesz videó, én csak besegítek. Mert nekem először is nincsen kamerám, és telefonomra, meg rossz telefonomon, meg rossz felvenni, mert nem tudom hova berakni, nem tudom hol tartani, azért nincsen értelme. Bent vagy még többi? Frepszel veszem amúgy a videót. Igen, a Fraps a legjobb amúgy meg, igen, James is azzal veszi. És szerintem, hogyha ezt a videót lenyomtuk, akkor jöhet szerintem a második rész is. És szerintem... Hol a gyerekek téli szünet után? Jaj, hol a súly lesz? Ja, holnap tényleg suli már. Alig van kajám. Amúgy hárman vagyunk. Majdnem estem. Hárman vagyunk? Nem, ketten vagytok. Júj! Azzal a kemény gyerekkel? Igen, X-Gamer 76. Az ölt meg téged? Mi? Igen, nem tudom, én nem láttam a nevét. Én csak nézegettem a chesteket, és ő meg belém jött. Megint. Ó, de Én biztos, amikor fogod nézni a chesteket, rátépézik és... Ott a gyerek, csezve! Ott a gyerek! Nézzél be egy chestbe, és meglátod a halálod. Milyen szinte van a gyereknek? Amúgy nem tudom, amúgy... Ennek basszetje van a gyereknek. Hát mondom, egy vasszettes ült meg És megnyertem az arénát! Egy vasszettes ellen nyertem, jó béna lehetett. De a gyerek az leesett. Igazából hátulról támadtam, de nem baj. Szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Én Gyepró voltam, itt volt velem. Szuper Barcelona, sziasztok, és gyere lépjél be a tegyes arénába.